Kedves testvéreim, elmondom az életünk történetét. Miskolciné Király Olga vagyok. Nagycsarmaságon születtem, és édesapám az újságot olvasva talált az újságba egy eladó területet, és elment Kolozsvárra, hogy megkérdezte, hogy eladják-e. Így volt írva az újságba, hogy részletre. Elment Kolozsvárra, és megapróbálták néki azt, hogy megengedik, hogy részletre megvegye. Amikor hazajött, elindult Nagycsarmaságon a faluba, és összeszedett 18 családot, akik vállalták, hogy jönnek oda a puszta helyre lakni, és mindegy karaván, 18 család szekérrel, mindegy karaván úgy elindultak, és telepedtek. Ottan nem volt azon a területen csak egy cselédház, és egy disznófiasztató, amelyikben meghúzódott a 18 család, amíg mindenki csinált magának sárból egy kis házat. És akkor így 1942-ben történt. És akkor élt ki, hogy tudott, ottan nevelgették a családokat, meg a földet dolgozták, és édesapámnak voltak sok versei, mindent szeretett versbe foglalni, szerette a költeményeket, és minden munkáját, minden, vagyis ha fájt valami, vagy ha örült valaminek, mindent versbe foglalt. De sajnos majd később a kommunizmus elrabolta a verseit, és 2 év múlva küldték vissza, összeszilálva, összezavarodva, de amit találtam, belőle összeszedtem, és én is átírtam neki egy kicsit. Én vagyok a lánya, Miskolciné Király Olga, és majd a Jóatya nekem is adta azt az érzést, hogy továbbítottam. Adott nekem is olyan érzelmeket, hogy én is költöttem több verseket, de ezek, amit ezután mondok, az édesapámé. Megkezdem avval, hogy alakult a falu. 18 kis fészek. Sarmaságról 18 kis háznak a lakója, elindultunk, útra keltünk, mint ősszel a gólya. Jobb reménység vágya vonzott bennünket, mert a volt sarmasági ősi fészek szűkösnek bizonyult. 18-an a falunkból vándorútra keltünk, és itt fente puszta helyen új fészekre leltünk. Puszta erről, puszta arról, puszta mindenfelé, szomorúan tekingettünk szülőfalunk felé. Elhagytuk a meleg fészket, az sincsen hol hálni, hogyha ránk jöjj a hideg tél, mit fogunk csinálni. Nem volt semmi segítségünk, nem volt kire várjunk, rakosgattuk ki, hogy tudta Fecskefalu házunk. Csak te voltál, Jóistenünk, minden reménységünk, segedelmed által egy kis magyar falu épült. Ezután is benned bízunk, mindeneknek Atya, bármi bajban és veszélyben ne hagyjál magunkra. Tartsd meg a mi kis falunkat sok-sok századon át, magasztalják szent nevedet, fiak és unokák. Úgy elfogódik a szívem, nem tudom, mit érzek, hogyha végignézek rajtad, 18 kis fészek. Amen. Király Zsigmond 1957. október 23-án a templom szentelésre írt 16 verset. 1958-ra volt szentelés márciusban. Hát, bocsánatot kérek mindenkitől, hogy ilyen verset is elmondok, de el kell mondjam az életünk történetét, mert az én édesapám alkotott egy puszta helyre egy kis tanyát, 1900
42-ben, és utána jött a háború, amikor csak szenvedésből álltunk, én, mint gyermek. Mindig azon gondoskodtam, hogy mi is volt az egész életem, és egy versbe foglaltam, ha eltetszenek fogadni, hogy éltük az életünket. Régi történet, új alkotás. Kistanya a nagy erdő szélébe, ott nőttem fel sok-sok szenvedésbe, mert akkor a kommunista rendszer uralkodott, s mindenünk elvette. Vidáman ettük mindig málé kenyerünket, s nótaszóval vigasztaltuk bánatos szívünket. Fontunk, szőttünk, hogy legyen ruházatunk, ősszel pedig vadkürtét aszaltunk. Örömmel jártunk ki a nagy erdőbe, szedegettünk makkot az állatok részére, hogy tudjunk nevelni néhány malackát, hogy ehessünk majd belőle jó ízű falatkát. Eljött azután végre majd a disznóvágás, összegyűltünk sokan, hogy vigasztaljuk egymást. Nótázgattunk, s néha táncra is perdültünk, és a gazdánk disznójának fülét, farkát megettünk. Utána pedig jött a fonás ideje, főztünk vadkürtét, hogy ehessünk belőle, mert minden este éjfélig fontunk, éjfélbe pedig vadkürtével jól laktunk. Tavasszal pedig jött a szövés ideje, mindenféle ruhát alkottunk belőle, amelyeket egész télen fontunk, tavasszal pedig többféle ruhákat alkottunk. Kommuni, ó te kommunista, nem vagy te egyéb, csak egy gyalázatos puska, aki elveszi a másiknak munkája eredményét, utána pedig kioltad vadul fájdalmas életét. Nem gondolt arra, hogy egyszer visszakapja, az örökös pokoltüze lesz majd a jutalma. Amen. A szívem érzései. Költőnek lenni nagyon is jó nekem, mert le tudom papírra tenni fájdalmas érzésem. Leteszem papírra örömem s bánatom, utána pedig egy szép énekkel folytatom. Elénekelgetem magamba kedvenc énekeim, s körülvesznek mindenkor kedves barátaim. Olyan aranyos két szép szemmel figyelnek engem, utána pedig egy kis énekkel válaszolnak nekem. Amen. A természet csodája. Leszedjük a magot, és betesszük a földbe, és ismét egy szép nagy fa válik ki belőle, amely megadja a finom, ízletes gyümölcsét, és az embereknek finom eledelét. Oly csodálatosan szép a természet titka, dicsőség és hála annak, aki ezt alkotta. Nézem a fákat és a gyönyörű szép virágokat, és meglátom róluk, hogy mind Istennek hódolnak. Lehajtják fejüket szépen a föld elé, és illatjuk pedig felszáll az ég felé. Ó, te gyarló ember, gondolkodtál-e rajta, hogy van-e valami, melyet nem az Isten adta? Megadta számodra a mindennapi kenyeret, és csak azt várja tőlünk, hogy néki engedelmeskedj. Nyisd meg a szívedet, és halld meg hívó szavát, mert az engedelmeseknek örök életet áld. Mert ha nem hallgatsz szelíd hívó szóra, bezárul előtted a kegyelem ajtója. Ezért szépen kérünk, édes kedves jó atyánk, bocsássál meg nékünk, hogy tisztán járuljunk te hozzád. Adjál tiszta látást, tiszta érzelmeket, hogy mindenkoron dicsérjük, dicsőj szent nevedet. Amen. Az élet útjai.
Ami nagy dolog és jó érzés nekem, ha leteszem papírra fájdalmas szívem. Sajog a szívem, és úgy érzem megszakad, ha felidéződik bennem az elmúlott időszak. Elmúltak az évek, de a szívem vérzik, mert eszembe juttatja fájó emlékeit. Leborulok ágyam elé, és csak sírva fakadok. Édes Uram, adjál belém egy újabb indulatot. Sírdogálok, fáj a lelkem, egyszer csak jön egy hang, állj fel szépen, járj ez úton, mert gyermekemnek fogadtalak. Amen. Az idők változásai. Elmúlt a meleg nyár, fújnak a szelek, a fák is elhullatják a megsárgult levelet, mert így volt elrendelve a kezdet kezdetén, hogy minden megtörténik a maga idején. Fújnak a szelek, csak nem vesszük észre, hogy elközeledett az elmúlás ideje. Eljött az idő, mutatják a jelek, elpusztul minden, de senki nem állíthatja meg. Eljött az idő, amit megmondott Isten, hogy a bűnök miatt elpusztul minden, amit Isten oly szépnek alkotott, teremtett, és rövid idő alatt véget vett mindennek. Minden jel mutatja, hogy vége lesz mindennek, mert az emberekből is kihalt a szeretet. Szeretet helyett a gyűlölet tombol, egyes emberek csak másokon rombol. Elveszi a másiknak munkája eredményét, utána pedig kivoltja vadul fájdalmas életét. Nem gondol arra, hogy egyszer visszakapja, az örökös pokol tüze lesz majd a jutalma. Amen. Egy igaz természet öröme. Kimentem a zöld erdőbe gombát szedegetni, hozzám jött egy szép kis madár nékem énekelni. Elénekelgette nékem gyönyörű énekét, hozzám jött, hogy simogassam gyönyörű kis fejét. Elpanaszolgatta nékem fájó bánatait, hogy egy aljas ragadozó széttépte a fészkét. Repült jobbra, repült balra, fájó hangon sírva, hogy a kicsi fiókáit hová pakolgassa. Megszántam a kismadárkát, vállaimra vettem, markaimból etegettem, s új fészekbe tettem. Örültek a kismadárkák, hogy jobb lett az életük, mert bíztak a jó Istenükbe, és széppé tette életük. Amen. Istennel járni, mi szép az élet. Ó, mi szép az életem, ha útaidon járok, és minden gondomat tereját bízok. Drága Úr Jézusom, te légy az életem ura, adjál nékem erőt minden pillanatba. Fogjad a kezem, ne engedd el soha, vezessed életem szent lelked által. Adjál erős hitet és bölcsességet nekem, hogy mindenkoron dicsőítsem drága szent neved. Egyengesd az útamat, akármerre járok, hogy lehessek én te néked élő bizonyságod. Mennyei áldás! Megérett a búza, eljött az aratás, elhozta számunkra a mindennapi áldást. A kenyér áldásával elküldte a fiát, hogy aki benne bízik, annak örök életet áld. Nagyon szépen kérlek, hogy higgyél szavaiba, mert ő te néked mindenbe csak javadat akarja. Mert mutatják a jelek, hogy már el fog jönni, a megváltott lelkeket országába vinni. De ha híjával találtatul, nem nyerhetsz kegyelmet, mert Istennél fel van írva minden cselekedet. Amen. Azt kérditek, hogy ki vagyok? Én is, mint ti, ember vagyok. Porból lettünk, porrá leszünk, ez vagyok. Gyötör a bűn és félelem, mikor meggyengül a hitem.
mert az ördög olyan huncut, figyel minden mozdulatot. Ha egy cseppet félrenézek, ő már mindjárt bűnre vezet. De hálát adok Istenemnek, ki mindenkit oly nagyon szeret, hogy ad erőt és nagy örömet, és vele mindent legyőzhetek. Amen. Egy bánkódó ábrándok. Elfogyott az erőm, elment a kedvem, sóvárgom utána, de vissza úgy se nyerem, mert elrohant messzire, elvitte az év, s elrejtve előlem minden kis örömét. De te benned bízom, édes jó Istenem, adjál egy új erőt és bölcsességet nekem, hogy tudjak megállni minden kísértéssel szemben, s szent lelked által egy új életem legyen. Amen. A ravasz róka élete. Kijön a róka az erdő szélébe, tipeg, topog lassan a nagy viharos szélbe. Nem tudja eldönteni, hogy merre vigye útját, hogy megtömje valahol a tiszta üres hasát. Megerett a hó is, elzárta az útját, de az üres hasa nem hagyta nyugtát. És a huncut rókának eszébe jutott, hogy van egy szép kis falu, és hát, ha oda jutok. Gondolkodott rajta, melyik is az az út, amelyik arra a tyúkfarmukra jut, ahol megtömheti hasát finom falattokkal, és járhatja tovább útját minden huncutsággal. Ment tovább a hóba, lassan mendegélt, és egyszer nagy örömmel felemelte fejét. Látta a tyúkokat összebújva, fázva, megérkeztem boldogan, oda, ahová már vágytam. Csak járta körbe-körbe, nem talált egy rést, egyszer lát egy lyukat, és bedugta a fejét. Fetrengett tovább, míg egyszer csak bejutott, hogy megtömje a hasát, gyorsan neki indult. Neki ment a tyúkoknak, és mohón falattozgatott, tele lett a hasa, majdnem kipukkadott. Észrevette a gazdája, hogy mit művel a róka, vette a puskáját, hogy agyon célozza. Menekült a róka, de nem tért ki a lyukon, mert a telhetetlenségében nem tudta, hová is futkosson. Kiterült a róka, otthagyta a bőrét, mert sohasem tudta, hogy miből mennyi elég. Megkérlek titeket is, kedves jó barátok, hogy éljetek szerényen, és mindig imádkozzatok, hogy adjon erőt, áldást az Úr a mindennapi munkára, szeretetet és békességet az egész nagy világra. Amen. Ábrándok és vágyok. Eljött az este, lefekszem az ágyba, nem tudok aludni, csak forgolódok jobbra és balra. Gondolkodom rajta, hogy vajon mi is ez én bennem, hogy soha nincsen nyugodalom bennem. Gondolkodom rajta, vajon, hogy éltem máma, nem tettem még valamit, melyet a Jóisten meg ne bocsájtana. Kimegyek az udvarra, feltekintek az égre, rám ragyog a szép holdvilág, és a Jóisten válaszol belőle. Eredj be békében, és legyen nyugodalmod, jusson eszedbe, hogy mindörökké veled vagyok. Bementem és lefeküdtem az én kicsi ágyacskámba, rábíztam magamat az Úr Jézus Krisztusra. Drága Úr Jézusom, nagyon szépen kérlek, te legyél az életem örökös vezére. Egyengesd az útamat, akármerre járok, hogy lehessek én te néked élő bizonyságot. Amen.
az Úr ajándéka. Ó, te gyarló ember, gondolkodtál-e rajta, hogy van-e valamid, melyet nem az Isten adta? Megadta számodra a mindennapi kenyeret, és csak azt várja tőled, hogy néki engedelmeskedj. Nyisd meg a szívedet, és halld meg hívó szavát, mert az engedelmeseknek örök életet ad. Mert ha nem hallgatsz szelíd hívó szóra, bezárul előtted a kegyelem ajtója. Amen. Megkapod jutalmad. Összebeszéltek néhányan a világ emberei, hogy elindulnak a tengeren gyorsan versenyezni. Nagy hajjal, szakállal gyorsan nekivágtak, gúnyolódva egymással, hogy melyik a vidámabb. Vidáman és büszkén indult a nagy szakállú ember, reménykedve büszkén, hogy a díjat csak ő nyerheti el. Mert tele volt a zsebe minden hamissággal, s reménykedve abba, hogy a világot bejárja. Csapkodott erősen, és nem vette észre, hogy a hamis nyereményét mindent elvesztette. Megfulladt a vízbe, és elnyelték a habok, testét pedig megették a nagyvízi állatok. A másik pedig megalázta magát, levette kalapját és levágta haját, és úszott csendesen az erős habok között, felkiált az égre, és szüntelen könyörgött. Adjál nékem erőt, édes jó Istenem, hogy elérjem célomat, melyet adtál nekem. Adjál tiszta látást és bölcsességet nekem, adjál erős hitet, hogy célom elérhessem. Amen. A medve meséje. Szegény kis medvének mi jutott eszébe, elment a nagyvilágba, hogy a málnát megkeresse. Meg is találta azt, felfutva a fára, megállott nagy búsan, és gondolkodott rajta, hogy hogyan is kellene felmászni a fára. A kíváncsiság pedig nem hagyta nyugodni, én pedig a fára fel is fogok mászni. Felmászott a medve a fa tetejéig, s megette a málnát gyorsan, mindegy cseppig. Az irigység nem hagyta, hogy más is egyen róla, megette mindet, hogy hasát kipukkassza. Kipukkadt a hasa, és leesett a sárba, ordított erősen, hogy eltört keze lába. Utána pedig eljött a vége, mert jajgatását senki nem vette észre. Úgy jársz te is, barátom, ha nem veszed észre, hogy a morzsalékokból másoknak is kéne. De te felfalod az utolsó szemet, és észre sem veszed, hogy örökre behuntad a szemed. Amen. Adjál tiszta látást, tiszta érzelmeket, hogy veled tölthessem el minden nap földi életemet, hogy amikor eljön az idő és ütött az óra, elvihess engemet is a te országodba. Hiszem, hogy meghallgatod gyenge kérésemet, mindezekért áldom dicső szent nevedet. Amen. Születésem napja. Kedves családom és szeretett vendégek, mondok egy szép újságot néktek. Isten kegyelméből betöltöttem a 80. évemet, melyben oly sok volt a bánat, sok volt a baj, de köszönöm, hogy hozzád szállhatott minden egyes sóhaj. Megkérlek szépen, édes jó Istenem, hogy ezután is mindig te légy a vezérem. Vezessed életemet tiszta útaidon, adjál lelki erőt, mikor már nem bírom. Hiszen te vagy az életem minden reménysége, ezért te benned bízok, most és mindörökre. Amen. Tavaszváró óhajok. Kinyílott a kiskertemben a gyönyörű hóvirág, felékítette bennem is a szívemnek fájdalmát.
Elgondolkodtam rajta, mi szép lenne életünk, ha vigyáznunk magunkra, hogy sátán csapdájába ne essünk. Adjál, Uram, belénk tiszta érzelmeket, és tisztítsd meg teljesen fájó szíveinket. Viruljunk mi is, miként a szép hóvirág, add meg, Uram, nékünk is szeretetteljesen szívünknek tiszta szent óhaját. Amen. Fohász. Édes kedves jó atyám, hozzád fohászkodom, adjál lelki erőt, mikor már nem bírom. Te vagy az életemnek drága megmentője, azért te benned bízom, most és mindörökre. Köszönöm, Uram, hogy kegyelmedbe fogadsz, köszönöm, hogy drága fiad értem feláldoztad. Drága Úr Jézusom, alázattal kérlek, küld el szent lelkedet kettős mértékével, hogy tudjak megállni minden kísértéssel szemben, mert én rejám zúdul minden erejével. Adjál erőt, kitartást, hogy mindvégig megálljak, s végezetül elnyerjem az élet koronámat. Amen.